Sziasztok! Jó szórakozást! Kada dođe vreme da se ide u ambasadu, evo vam nekoliko primjera šta mogu sve da vas pitaju tamo. Ambasada se na mađarskom kaže nagykövetség. Nagykövetség. Možete jedan od ova dva pozdrava da koristite, jó napot ili jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Tessék, miért jött? Tessék, miért jött? Magyar állampolgárságot szeretnénk kérni, van egy időpontom. Magyar állampolgárságot szeretnénk kérni, van egy időpontom. Ili možete ovako da kažete, jó napot, szeretném az állampolgárság szerzéséhez papírokat átadni. Szeretném az állampolgárság szerzéséhez papírokat átadni. Hagyja, hogy lássam a papírokat. Hagyja, hogy lássam a papírokat. Kérem az útlevelét. Kérem az útlevelét. Van valaki a családban, aki magyar állampolgár? Van valaki a családban, aki magyar állampolgár. Ako nema niko državljanstvo u porodici, samo kažete nincs ili možete da kažete igen, anyám ili édesanyám, ako je naravno u pitanju majka. Igen, anyám, édesanyám. Ahogy látom, itt hiányzik az önéletrajz. Ahogy látom, itt hiányzik az önéletrajz. Kérem, írhatom itt. Elfelejtettem. Kérem, írhatom itt. Elfelejtettem. Ovu caku inače koriste ljudi koji idu u Mađarsku da predaju papire, a ne znaju najbolje mađarski jezik. Idu sa nekim ko savršeno priča, potencijalni piše biografiju, a ovaj drugi razgovara sa nekim na šalteru. Za tako nešto treba imati jake živce, ali pije vodu pali. Obično se biografija piše na formularu koji se priloži uz kompletne papire, ali ljudi jednostavno napišu na jedno parče papira i onda u opštini prepisuju da bi dobili na vremenu i prosto prikrili koliko ne znaju jezik. Természetesen. Tessék egy papír és egy toll. Természetesen. Tessék egy papír és egy toll. Köszönöm. Tessék, kész az önéletrajz. Köszönöm. Tessék, kész az önéletrajz. Kérem, lent írjon alá, és tegye oda a dátumot is. Kérem, lent írjon alá, és tegye oda a dátumot is. Mikor várhatom a választ? Mikor várhatom a választ? Értesíteni fogjuk körülbelül egy hónapon belül. Értesíteni fogjuk körülbelül egy hónapon belül. Sad slede neka pitanja koja mogu da vas pitaju da bi proverili nivo vašeg znanja jezika. Hanem, hogy utazott? Hanem, hogy utazott? Köszönöm, jól utaztam. Köszönöm, jól utaztam. Szeret utazni? Szeret utazni? Možete da kažete igen, szeretek utazni, a možete samo da kažete persze. Igen, szeretek utazni. Persze. Utazott már valamelyik európai országba? Utazott már valamelyik európai országba? Igen, voltam Magyarországon,
Németországba, Görögországban, Olaszországban, Ausztriában. Igen, voltam Magyarországon, Németországban, Görögországban, Olaszországban, Ausztriában. Mikor volt utoljára Magyarországon? Mikor volt utoljára Magyarországon? Nem régen voltam Magyarországon. Nem régen voltam Magyarországon. Melyik városokban volt? Melyik városokban volt? Szegeden, Budapesten és Sopronban voltam. Szegeden, Budapesten és Sopronban voltam. Mit csinált Szegeden? Mit csinált Szegeden? Szegeden vásároltam. Szegeden vásároltam. Mit vásárolt? Mit vásárolt? Élelmiszereket, ruhákat, cipőket és technikai eszközöket. Élelmiszereket, ruhákat, cipőket és technikai eszközöket. És meg van elégedve az árakkal? És meg van elégedve az árakkal? Igen, olcsóbb, mint nálunk. Igen, olcsóbb, mint nálunk. Hogy tetszik Szeged? Hogy tetszik Szeged? Szeged nagyon szép város, sok virággal, parkokkal, amelyek nagyon szépek és rendezettek. Szeged nagyon szép város, sok virággal, parkokkal, amelyek nagyon szépek és rendezettek. És hogy tetszik Sopron? És hogy tetszik Sopron? Sopron egy kis város. Nagyon finom fagylajtot ettem ott. Sopron egy kis város. Nagyon finom fagylajtot ettem ott. Tényleg? Milyen fagylajtot szeret? Tényleg? Milyen fagylajtot szeret? A kedvencem a csokoládé fagylajt. Imádom. A kedvencem a csokoládé fagylajt. Imádom. Csak csokissat? Csak csokissat? U žargonu se čokolada kaže čoki. A vaníliás is szóba jöhet. A vaníliás is szóba jöhet. A vaníliás fagylajtot császármorzsával szeretem. A vaníliás fagylajtot császármorzsával szeretem. Čásár-morža je neki carski drobljenac, a to je jedno obično testo za palačinke koje se peče u tiganju ili šerpi na ulju, ali se meša skroz da bi se iskidalo. Poslužuje se sa šećerom i cimetom ili samo sa šećerom, sa kompotom od višanja, ali i sa sladoledom, ko kako voli. Ismeri a magyar kulturális hagyományokat? Ismeri a magyar kulturális hagyományokat. Igen, egy kicsit ismerem. Ismerem a magyar zenét. Szép magyar csárda, cigányzene. A magyar néptáncot, csárdás. A magyar... Izvinite, opet grlo. A magyar konyhát, pörkölt, halászlé, lángos, magyar bor, tókai, dobostorta, zsérbokocka vagy zsérbokalács, szomlói galuska. Zeneszerző Liszt Ferenc, Béla Bartók. Ismerem a húsvéti
és a karácsonyi népszokásokat, és nézem a magyar tévét. To su neke osnovne stvari iz mađarske tradicije. Eventualno to bi mogli da naučite, ali to ljudi kod nas i znaju, da je Tokaj vino najbolje vino iz Mađarske, da je pörkölt njihov gulaš, langoš. Za Bela Bartoka smo svi čuli, za Franz Lista takođe. Takve stvari uglavnom ne pitaju, ali ako vas budu pitali, da prosto imate pojma o čemu se radi. Mi a kedvenc étele? Mi a kedvenc étele? A kedvenc ételem a pörkölt, pontyhalászlé, rétes, dobostorta, itol, tokai bor. A kedvenc ételem a pörkölt, pontyhalászlé, rétes, dobostorta, itol, tokai bor. Reteš je u stvari gibanica, samo slatka. Pravi se sa bundevom, sa sirom, jabukom, makom, orasima, višnjama i uvek je slatka. Milyen zenét szeret hallgatni? Milyen zenét szeret hallgatni? Hallgatom a rock és pop zenét. Hallgatom a rock és pop zenét. Tud csárdást táncolni? Tud csárdást táncolni? Magyar néptáncot? Igen, de nem nagyon jó. Magyar néptáncot? Igen, de nem nagyon jó. Úgy látom, a dokumentumok rendben vannak. Úgy látom, a dokumentumok rendben vannak. Mindezt további ellenőrzésre Budapestre küldjük. Mindezt további ellenőrzésre Budapestre küldjük. Úgy gondolom, minden rendben lesz. E-mailt fog kapni az eskütétel időpontjáról. Nagyon köszönöm, viszontlátásra. Nagyon köszönöm, viszontlátásra. Ako nešto zaškripi, ako niste sigurni i treba da dobijete malo na vremenu, uvek postavite sledeće pitanje. Bocsánat, nem értem. Megismételi a kérdést? Bocsánat, nem értem. Megismételi a kérdést? Ljudi dragi, to bi bilo to. Nadam se da vam ovako nešto znači. Ako vam znači, zapratite kanal, dajte mi jedan like. Jako mi puno znači. Vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!